Az augusztus 20-ai ünnepség keretében az Üllői Mecénás Művészeti Klub tagjai a könyvtár árnyas fái alatt látták vendégül a nyugdíjasokat. Ebéd után Dobos László zenész, énekes koncertjét hallgathatták meg a résztvevők, majd megnyitották Pósa Mária festőművész gyűjteményes kiállítását. Elsőként Nagyné Kékedi Ibolya, az Üllői Mecénás Művészeti Klub elnöke köszöntötte az augusztus 20-ai ünneplőket. Már sokadik alkalommal sikerült megrendezni hagyományteremtésként, hogy önökkel tudjunk tölteni egy szép, vidám napot. Klubunknak ez egy nagy örömmel való kihívás a 20-ai ünnep. Vajon sikerül-e kiállításunkkal tudjuk-e emelni a városunk ünnepét és a vendéglátást? Mindig ez a tét nekünk. Támadhat egy gyilkos gondolat, de a gondolat még tettet nem jelent. Ha félig mondom el, mit elmondani nem lehet, ez a vallomás még félre is vezet. Ez a dal nem mond semmit el, ez a dal nem zavar, milyen érdekes, hogy mégis vigasztal. Ha minden ember messzi bolygó, kinek álma van, és nem születtünk egyértelműnek, a pályán tartó csillagokról álmod jó. Ez a mindig szép erény, csak annyit ér, mint víz alatt a fény. Az ünnepi összejövetelen ezután Velkei Hajnalka vette át a szót és üdvözölte a vendégeket. Sok szeretettel köszöntök minden vendéget itt a Varga Gyula Városi Könyvtár árnyas fái alatt. Éppen zajlik ugye a nyugdíjasok vendéglátása, amely minden évben az Üllői Mecénás Művészeti Klub szervezésében zajlik. Nagyné Kékedi Ibolya már sajnos nincsen körünkben, de ugye nem véletlen, hiszen már ugye tudják többen, hogy készül arra, hogy megkaphassa az Üllő díszpolgára megtisztelő címet, úgyhogy most őt elengedtük innen. De akkor kezdődjék a kiállítás megnyitónk, hiszen ezekben az alkalmakban mindig kiállítással is kedveskedünk az ide ellátogató vendégeinknek. Mostani vendégkiállítónkat is Ibolya szervezte, és ő gyárról érkezett hozzánk. Kérlek, gyere ide mellém, hogy mindenki láthasson. Úgyhogy nagyon sok szeretettel köszöntöm Pósa Máriát, gyári festőművészt. A kiállítás megnyitó beszédére Szigeti Márta festőművész tanárt kérték fel. Az az egyik, ami eszembe jutott a Marikának az egész életéről és munkásságáról, hogy egy festvény az igazándiból nem egy-egy pillanatot rögzít, mint általában a fényképek, hanem egy egész életet, egy egész személyiséget mutat meg. Marika nagyon sok képet hozott a kiállításra, ebből egy válogatás van most fönt a falon, de az összes kép, ami fönt van a falon, az mind az ő személyiségét mutatja meg. Tudod,
Az augusztus 20-ai ünnepség Üllőn több helyszínen zajlott. A Varga Gyula Városi Könyvtár programjai mellett a Keresztelő Szent János Katolikus templomban és a Városközpontban egyaránt számos esemény várta az ünneplő közönséget. A városban egész nap ingyenes gyermekprogramokból és a kirakodó vásár termékeiből választhattak a vendégek. Mindehhez pedig délután Nem az a lány és Sophie zenéje szórakoztatta a közönséget. Néha nehéz ez az út, de te kísérsz a bajban, mert mindent, ami bánt, egy bárt felül alattam, és ha leszakad az ég, már nem félek alattam. Tudom, hogy te vagy a menetén. Néha nehéz ez az út, de te kísérsz a bajban, mert mindent, ami bánt, egy bárt felül alattam, és ha leszakad az ég, már nem félek alattam. A továbbiakban fellépett a Kontor Horváth Akusztik, majd az Abrakazabra zenekar. Az esti program Zenevonat Szuperkoncert első részével, majd tűzi játékkal és a Zenevonat Szuperkoncert LGT sztárjai koncertjével zárult. Valaki mondja meg, milyen az élet, valaki mondja meg, miért ilyen, valaki mondja meg, miért szép az élet, valaki mondja meg, miért nem. Valaki mondja meg, miért jó az ember, valaki mondja meg, miért nem. Valaki mondja meg, miért lesz gonoszal, valaki mondja meg, miért nem. A sorban kinek tudnia kell, hogy rád is vár még egy dal. Ó, de nem ez a dal, egy sokkal szebb, ami csak a tiéd. S figyelj rád, te is vagy, de ez az életed. Neked írom a dalt, neked énekelek. Neked írom a dalt,
figyelj, csak ti vagytok, gyertek! Neked írom a dalt! Csodálatos! Neked írom a dalt! Köszi, köszi! Neked írom a dalt!